Sziasztok! Megérkeztünk Leonardhoz, interdimenzionális barátunkhoz, aki megkért minket, hogy segítsünk egy jövőből érkezett üzenet közreadásában, úgyhogy ezt meg is tesszük rövidesen. Szóbeli kommunikáció torzít a információ valóságán, és mivel még nem vagytok alkalmasak a telepatikus kommunikációra, így kénytelen vagyok továbbra is a szóbeli kommunikációt használni. Az előző riportban olyan sok mindent elmondtam. Úgy döntöttem, hogy ugyanezt el fogom mondani, csak kicsit másképpen. Az univerzumotok végveszélyben van, szétesésben van. Olyan spirituális hadműveleti területté alakítottátok, ti saját magatok, ami a teljes megsemmisülés behajszolja ezt a rendszert. Ha sürgősen nem változtattok a magatartásotokon, nem kezditek meg azokat a tényleges spirituális fejlődéssel járó folyamatokat, amely ennek a rendszernek a megmentését és a magasabb dimenziókba való emelkedését segítheti elő. Hogy pontosan miről is beszélek, egy kis háttérinformációval szolgálnék ezzel kapcsolatosan. Sok millió évvel ezelőtt a jövőben volt egy nagyon fejlett, intelligens civilizáció, akik eljutottak a fejlődés azon fokára, amit szóban nem lehet elmondani, nem lehet kifejezni. Rendkívül magas technológiával bírtak, rendkívül magas tudatossággal bírtak. Mégis ennek ellenére galaktikus háború tört ki ebben a rendszerben. Olyan méreteket öltve, hogy több galaxisnak a megsemmisülése került veszélybe. Azért, hogy ez ne következzen be, megjelent egy nagyon magas szintű, tőlük is fejlettebb és sokkal magasabb technológiával bíró intelligens faj, látva ezt a folyamatot, látva a veszélyt, látva a jövő forrásait, veszélyforrásait, és a következő segítséget ajánlotta föl. Az egyetlen egy mód, amivel megmenthetitek a világotokat, az az, ha visszaléptek a saját múltatokba az időben, és elkezditek kijavítani azokat a hibákat, amelyeket a mostani fejlettségi szintetekre sem tudtatok megoldani. Ezért meghajlították a téridő szövetét. Ezt úgy képzeljétek el, mint egy liliom, mint egy virág, vagy esetleg egy tulipán. Mindkét szíron, mindkét görbületébe elkezdték a teret megtölteni. Felépíteni azt az univerzumot, amelynek feladata megoldani ezt a hibát, kijavítani ezt a rendszert. A két univerzum mindvégig folyamatosan valamilyen szinten kapcsolatban volt egymással, hol közelebbi, hol távolabbi, és párhuzamos fejlődési síkot, fejlődési vonalat indítottak el. Ezt sokan itt a Földön most úgy hívják, hogy magmentés. Ez valóban ez volt, hiszen a teljes genetikai állományuknak nagy részét
a két párhuzamos univerzumban mentették le. Ez a két párhuzamos univerzum egész pontosan 2012. december 21-én lépett abba a pozícióba, hogy láthatóvá váltak egymás számára. A kijavítás feladata és célja az volt, és mind a mai napig az, hogy a két univerzum egy adott pozícióban, egy adott konstellációban vagy összekapcsolódik, vagy megsemmisül valamelyik. Amikor ez megtörténik, a konstelláció, akkor a téridőszövet visszahajlik az eredeti állapotába, és helyreáll az időkontinuum, a fejlett civilizáció, jelene, múltja és jövője között. Azt, ha esetleg tudod egy picit cizellálni, hogy ugye egyrészt azt mondod, hogy most mi emberek tettük olyanná a Földet, spirituális hadműveleti területté, hogy ennek valami oksági összefüggést a jövőbeli civilizáció hanyatlása közt, hogy mi ez, mert hogy ez gyakorlatilag az, hogy hogy a jövőbeli probléma miatt van ez a párhuzamos téridőszerkezet, hogy ennek milyen oksága van azzal, hogy mi spirit hadműveleti területté tettük a Földet. Így érted a kérdést? Hát azt akkor megpróbálom úgy értelmezni a kérdésedet, hogy gyakorlatilag az agresszivitás ténye robbantotta ki azt a galaktikus háborút. Na most azért, hogy azért hozták létre ezt a két párhuzamos univerzumot, hogy ezt újra tanulmányozzák, és a tanulmányozáson keresztül véghez vigyék a javítási programot. Ha kijavították a hibát, megszüntetik az agresszivitás tényét, akkor helyreállhat az időkontinuum, és az a fejlett galaktikus világ visszanyeri az eredeti pozícióját a világegyetembe. Ezért, hogy ez teljes mértékben érthető legyen, hogy hogyan is kapcsolódik ehhez mondjuk a Nibiru, úgy kell elképzelni, hogy a Nibiru az egy olyan csillagkomplexum, amely a három univerzum között folyamatosan kering. Az egyik meghajlított térbeli univerzum az, ahol most ülünk, és van egy másik párhuzamos térbeli univerzum, ahol szintén ülnek hasonlóak, mint mi, és van egy téridőn kívüli univerzum, amiben tartózkodik ez a bizonyos fejlett, intelligens civilizáció, és a Nibiru. Körül a három univerzumban való átjárást teszi gyakorlatilag évezredek óta, megfigyelve azokat a változásokat, azokat az alakulásokat, amelyért létrehozták ezt a két párhuzamos világot. A két párhuzamos világ nagyon hosszú ideig teljesen külön, időnként összeérve, áthangolva, különböző felhangokat érzékelve egymásból fejlődött. Jelenleg ott áll a helyzet, hogy a másik univerzum jóval fejlettebbé vált, mint a jelenlegi, és a hiba kijavításának az utolsó fázisait élik. Alkalmassá váltak arra, hogy az adott időpontra, ami 2012-17, illetve 2030 közötti időszakra van tervezve, ha ezt most földi időben számoljuk, akkor azt a bizonyos vortexet, mely a két univerzumot összekötheti, féregjukként egymáshoz kapcsolhatja véglegesen, meg tudják nyitni. Az optimális az lenne, ha mindkét oldalról megtörténnének ezek a mozdulatok, ezek a mozzanatok, ha viszont csak az egyik oldalról történik meg, és így nyilvánvalóan a párhuzamos univerzumban ezre már készek,
erre megvannak a megfelelő információk. Ők el fogják indítani ezt a vortexet, ami azt jelenti, hogy ha másik oldalon ez nem történik meg, és nem kapcsolódnak be ebbe, akkor ez az univerzum megsemmisül. Gyakorlatilag akkor az, amit mi most a Földön elszenvedünk, Igen. az gyakorlatilag az az agresszió, ami jelenség megszüntetése a célja ennek a jövőbeli civilizációnak. Tehát igazából mi ezért is szenvedjük ezt el, mert hogy itt most ez egy vizsgálati terület? Abszolút így van, és vizsgálati terület, hiszen a reptiliánok pontosan ezért lettek ide felkérve ennek az üzemeltetésére, hogy kihozzák ebből a fajból azt az agresszivitást, amiben végül is a jövőben ők saját maguknak, a saját maguk katasztrófájának a szélére sodorták a saját civilizációjukat. Sokan megkérdezhetnék azt, hogy na vajon melyik civilizációról van szó? Nem fogok zsákba macskát árulni. Egy nagyon-nagyon szeretett csillagtér megfigyelése látható nap mint nap az éjszakai égbolton, ahol nagyon sokan nagyon nagy szeretettel fordulnak, és tiszta szívvel imádják ezt a területet joggal, mert közösséget éreznek ez iránt. Nem másról van szó, mint a Siriusról. A Sirius került ebbe a helyzetbe, és jelen pillanatban ez, amiben most ülünk, ez a Sirius múltja. És a feladatunk az, hogy biztosítjuk a Sirius jövőjét azzal, hogy létrehozzuk, segítjük megnyitni ezt a féreglyukat, segítjük megnyitni az örvényt, és megakadályozzuk azt, amit annak idején a Sirius elkövetett önmaga ellen, hogy ez az univerzum szétessen. A szétesés egyébként nagyon-nagyon jól érezhető, hogy megkezdődött ennek az univerzumnak a megsemmisülése, és az pontosan azért következett be, mert elkezdtétek manipulálni az erőteret. Olyan spirituális hadműveletekkel, amelyek nem valóságos spirituális ténykedések, hanem egy manipuláció. Bedöltetek olyan manipulációknak, aminek nem kellett volna. Önmagatok ellen harcoltok. Tudnád ezeket egy kicsit részletezni? Ezeket a manipulációkat, spirituális manipulációkat? Hogyne. Minden vallás egy spirituális manipuláció. Egytől egyig. Torzított információ. Amit tennetek kéne, visszaállni abba az alapállásba, hogy önmagatok, a saját belső maggal való kommunikációtok álljon a helyére. A világszemlélet az egy fraktális világszemlélet legyen. Megváltoztattátok azokat az algoritmusokat, azokat a törvényszerűségeket, amelyek az univerzum alaptörvényeit kívántak fölvázolni, megsértettétek ezekkel a spirituális hadműveletekkel az alapjaitokat, amitől az egész rendszer az összeomlás szélén áll. Fizikailag is vannak jelek, de elsősorban a mentális vagy a szellemi részen láthatóak ezek a sérülések, és nagyon sokan, akik erre már nyitottak, vagy megvan a megfelelő csatornájuk, érzékelnek ebből valamit, az más kérdés, hogy nem biztos, hogy helyesen tudják értelmezni. Lehet, hogy nagyon pozitív változásnak értelmezik ezeket, és úgy gondolják, hogy ezzel jött el a megváltó. De szó nincs erről. Zuhantok bele a saját szakadékotokba. A megsemmisülésbe vezet ez az út, ahova most tartotok jelen pillanatban. Tehát egy nagyon gyors és nagyon intenzív változásba kell kezdenetek, azért, hogy az a kapcsolat, aminek az időpontja tulajdonképpen már aktuális, tehát már élőnek kellene lenni, ezt minél hamarabb felgyorsítani és valóságosá, realitássá tenni. Tehát egy olyan mentális fejlesztésbe, technológiai fejlesztésbe kellene kezdenetek, amely alkalmassá teszi a biológiai rendszert visszatérni Istenhez és visszatérni a forráshoz.
Ez a teljes spirituális hadműveletek leállítását jelenteni. Egyéni szinten ez mit jelent az egyes ember? Mit tegyen? Mert hogy ugye azt nem várhatjuk, hogy most hirtelen a katolikus egyház meg a összes többi becsukja a kapuit. Lázadjon föl. Az út a spirituális lázadás, de a valóságos spirituális lázadás. Ez pontosítsd egy kicsit, kérlek, mert nem tudom, hogy ezt hogy tehetném. Mi ellen lázadjunk? Nyilván magunk ellen? Nem az önmagunk vagy önmagatok elleni lázadásról van szó, hanem az önmagatokhoz való kapcsolódáshoz. Az önmagatok szó szerint a maggal való összeérés, a maggal való magnak a felismerése és a magnak az egyesítése. Önmagatokon belül azoknak a sérült részeknek, amelyeket az évezredek, vagy az évtizedek során elszenvedtetek saját magatoktól, saját magatok miatt, ezeknek a sérüléseknek a helyreállítása. Ha ez a folyamat elindul, akkor egy nagyon gyors fejlődésbe tudtok egy ilyen örvényszerűen belépni, ami biztosíthatja azt, hogy ez a folyamat ez nem a végbe, hanem az új, valóban az új kezdetbe és az újraintegrálódásba fog visszavezetni. A Nibirunak a léte az létfontosságú ebben a kérdésben. A Nibirunak az a feladata, hogy ezt a három idődimenziót, vagy ezt a három téridőszövetet, az egyrészt ugye a középső idő nélkülibe tartott régiót, majd a két párhuzamos univerzumot, az folyamatosan az ellenőrzése alatt tartja, átjárja. Átlépeget hol az egyikbe, hol a másikba. Ezért van az, hogy az ősi civilizációk megemlékeznek a Nibiru létéről, majd hirtelen eltűnik, majd újra megjelenik, majd újra eltűnik. Ugyanis persze asztronómiailag egy keringési pályát ír le, ez leírható, de ez csak a illúzió, mert valójában nem egy keringési pályán mozog, hanem 3 keringési pályán mozog, csak arra alkalmas, hogy egyszerűen tud teret és időt váltani. És gyakorlatilag a Nibirun él az a civilizáció, amelyik ezt a téridőhajlítást hozta létre? Nem. Nem, jó. A Nibirun, mint csillagkomplexumon, az a civilizáció szövetség él, akik ezt a változást egyrészt megfigyelik, elősegítik, ez az egyik része, a másik hogy olyan civilizációk élnek a Nibirun, akik felhasználják azt az időbuborékot, vagy ezt a hajlított teret esetleg a saját genetikai rendszereiknek a javítására. Tehát ezt hozzá kell tenni, hogy ez nem csak egy civilizáció, ha már létrejött, nem csak a konkrét civilizációnak a hibakijavítási területe lett idővel, annak indult, de időközben ez komplexebbé vált, hanem sok más egyéb csillagközi szövetség is becsatlakozott ehhez a programhoz. Ezért járkálnak ide a szürkék, ezért járkálnak ide a drakonidák, ezért járkálnak ide akár a reptiliánok is, ezt persze ők is pontosan jól tudják, úgyhogy nincs itt semmi olyan titok és semmi olyan fátyol, amit ne lehetne föllebbenteni. El kell fogadni, ez a realitás. Nem létezik olyan, hogy földön kívüli. Tehát az emberi agyakban helyre kellene tenni, nincs földön kívüli. A földi ember által nem ismert intelligencia van. Erről van szó. De ez bármelyik pillanatban megváltozhat. És ekkor beszélünk az egységbe való visszatéréstől. Amikor nem elkülönült állapotokat mutatunk magunkból, hanem egy egységet mutatunk. Az egység csak akkor jöhet létre, hogyha megváltozik az Istenhez és a forrásunkkal, belső forrásunkhoz és az univerzum forrásához való viszonyunk.
Erről van szó. Amit föltettél még kérdést korábban, hogy hogyan is van ez a kapcsolódás, hogy a két univerzum elkezdte egymást látni, ez egész konkrétan köthető időponthoz. Az úgynevezett fotonöv megjelenése jelezte előre azt az időpontot, amikor a két univerzum annyira közel kerül egymáshoz, mert a hajlított időtér azok ugyan párhuzamosak, de ennek van egy görbülete. A görbületek olyan szögben, olyan formában hajlanak be, hogy a két univerzum elkezdi egymást látni. A két univerzum közelsége hozza létre azt az úgynevezett fotonövet, ami egy erőtér, amin keresztül létre lehet hozni ezt az úgynevezett vortexet, vagy féreglyukat, amin keresztül a két univerzum egyesülhet. Vagy az az univerzum, amelyikben a javítási program lezajlott, megnyitja törvényszerűen, mert hogy ez nem egy végtelenített program, hogy majd még bármeddig lehet húzni, hiszen az időn kívüli civilizáció számára létfontosságú, hogy a javítási program megtörténjen. Amikor létrejött a javítás, akkor az az oldal, amelyik ezt már véghez vitte, felkészült rá, megnyitja a féreglyukat, ami automatikusan azt jelenti, hogy az az oldal, amelyik nem volt alkalmas arra, hogy a féreglyukat megnyissa, vagy a vortexben részt vegyen, meg fog semmisülni. Csak egyetlen egy univerzum maradhat, vagy a kettő együtt, hogyha egyszerre történik meg. Most azon dolgozunk, hogy mind a kettő meg tudja nyitni párhuzamosan. Ha nem nyitjátok meg, nem segítitek ezt a folyamatot, akkor ez az univerzum, mint ahogy már elkezdett szétesni, a megsemmisülésbe fog bele zuhanni. Azt miképp kell elképzelni? Azt a megsemmisülést? Igen. Úgy kell elképzelni, amit nem lehet, nem tudtak elképzelni. Olyan borzalmak és olyan nem fizikai, hanem olyan mentális és lelki megsemmisülések veszik kezdetét, amit szóval nem lehet elmondani, és nem is kívánunk senkinek. Nem konkrét háborúkról van szó, mert ezek csak a kísérő jelenségei. Esetleg az, hogy földrengés van, esetleg az, hogy meteorok ide-oda bejönnek, becsapódhatnak, előfordulhat. Ez is része a folyamatnak, ennél sokkal-sokkal komolyabb dologról van szó. Ez az, ami szóban nem adható át. Ezt vagy valaki belül átérzi, átéli, és tudja, hogy miről beszélhetek, vagy nem lehet elmondani. Oké, és ha mondjuk van pár olyan földön élő ember, aki már így magában ezt az egységtudatot éli, vagy tehát aki mondjuk képes lenne, hogyha sok milliárdan lennének Igen? társai, hogy ezt a féreglyukat megnyissa akkor ő is megy a levesbe? Nem, hát azért vannak törvényszerűségek, mert a rezgéstartomány, az a frekvencia, amivel valaki önmagán keresztül a saját magját képes volt megnyitni, akkor tulajdonképpen ő átminősül és belekerül abba a téridőbe, ahonnan a vortex, illetve a féreglyuk megnyitása megtörtént. Ha mindkét oldalról, akkor ez automatikus, ha csak az egyik oldalról történik meg, akkor értelemszerűen át fog oda konvertálódni. Dimenziót vált. Erről beszélnek. Dimenzióváltás. Megtörténik. Meg fog történni, igen. Valóban így van. Mindkét oldalról meg fog történni a dimenzióváltás. Egyrészt azok számára, akik megfelelő frekvenciatartományba emelték, és igyekeztek ezt a folyamatot megérteni, fölfogni és segíteni, és azok számára is lesz egy dimenzióváltás, akik nem, csak egy teljesen más minőségű dimenzióváltás. És mivel most a nagy tömegekről beszélünk, ha itt beszélhetünk 7 milliárdról, akkor nekik szól, hogy kapjátok már össze magatokat, rakjátok már rendbe saját magatokat, figyeljetek oda, kezdjetek el kapcsolódni a saját forrásotokhoz, mert nagyon nagy bajba vagytok. Ketyeg az idő, és a túloldalon készen állnak a vortex megnyitására,
Sőt, el is kezdték ezt a folyamatot. Ennek a folyamatnak a jeleit fogjátok megérzékelni a napkirtörésekbe és az univerzum egyes pontjain történő változásokba. Óriási hiba azt hinni, hogy majd egy földön kívüli civilizáció azzal fogja tölteni az idejét, hogy belépjen ebbe a időmátrixba, és jöjjön megmenteni az emberiséget. Ez egy teljesen hiába való illúzióba való ringatás. És etetés egy bizonyos szféra részéről, hogy előkészítsenek saját maguk számára egy folyamatot. De erről majd beszélünk kicsit később. Azért tartottam fontosnak ezt a kérdést, mert nyilván sokan vannak, akik haladnak a saját útjukon, mondjuk a valódi spirituális fejlődés útján, és hát nyilván őket azért letaglózhatja az a hír, hogy már pedig, hogyha itt nem kapja magát rendbe a Föld, akkor a többi mondjuk 7 milliárd, akkor nem tudhatja, hogy vele mi lesz, de hát ez így akkor valamelyest magyarázatot ad. Van egy nagyon alapvető kérdés, és ez egy konkrét üzenet azok számára, akik spirituális fejlődési vonalnak, vagy jó úton járulnak, gondolják saját magukat. Ne azonosuljanak a Földdel, mert a Föld nem egyenlő ővelük, az univerzummal azonosuljanak. A Föld csak egy lépcsőfok, egy kapu, amin keresztül be lehet lépni az egységbe. Ha folyamatosan csak a Föld, csak a Föld, csak a Föld, erre koncentrálunk, akkor azt az energiát és azt az erőteret erősíti, aki ezzel foglalkozik, hogy rögzíti, bele döngöli saját magát ebbe az energiatérbe, és nem tud belőle kilépni. Nem fog tudni dimenziót váltani. Tehát ez egy fontos tény. És ezt miképp tegye? Tehát hogy most csak akkor képzeljünk el egy ilyen embert, akkor milyen olyan gondolatok azok, akár ha tudsz példamondatokat mondani, amivel én magamat a Földhöz kötöm, és milyen az, amikor az univerzumhoz köthetem? Példamondat. Hát ez nagyon nehéz példamondatot kitalálni, mert ez olyan, mintha azt mondanád, hogy találjunk ki egy mantrát arra vonatkozólag, hogy ez hogyan is működik. Én úgy gondolom, hogy ha valakiben megszületik a döntés, a belső vágy a változásra, és föleszmél arra, hogy ez a világ tulajdonképpen egy fraktális univerzum, egy holouniverzum, ami szabályos matematikai algoritmusok szerint működik. Erről beszél egyébként a maja időszámítás. Ezt próbálta átadni az emberi fajnak, hogy készüljenek föl 2012. december 21-ével. Ugye nem nagyon sikerült, vagy legalábbis nagyon szűk rétegnek. Akkor ezek a kérdések, amelyeket most fölteszel, ezek automatikusan elkezdenek bejönni. Ugyanis a belső átalakulásban egy agyi folyamati átalakulás is megkezdődik. És az agy elkezd másképpen működni. Nem jobb és bal agyféltekés lesz, hanem elkezd párhuzamosan és keresztirányba egy holografikus agyként működni. Egy holografikus agy működésének már nincs szüksége ahhoz, hogy kitaláljon különböző gondolatokat, mert úgy értelmezi az univerzumot, ahogy az valóságában van. Ide kell eljutni. A fraktális univerzum, arról tudsz pár szót mondani, vagy definiálni a fraktális univerzumot? Ez egy mintázat. A mintázat lényege az, hogy minden matematikai algoritmusokban rendezett. Jó. És szabályosan lemodellezhető, lekövethető. Nagyon egyszerű a phi. A phi szám, a Fibonacci szám, a csigavonalak, mert hogy gyakorlatilag ugye az idő is nem egy lineáris, hanem egy spirális vonalba rendezett a téridőszövet. Ebben így működik minden. Ez az univerzum. Okay. Nem ez, hanem a teljes más univerzumok összessége is.
Tehát akkor, amikor arról beszéltünk, hogy meghajlították a téridő szövetét, akkor ugye megint nem egy lineáris formát kell elképzelni, hanem egy olyan mintázatot, ami végül is egy ilyen spirális formában rendezett, de egy hajlított téridő. Erre készítettünk egy holografikus festményt, amit majd meg tudtok nézni, és le tudjátok értelmezni, hogy pontosan miről lehet szó. Hát aki esetleg látja ezen keresztül, hogy miről beszélünk. Jó, akkor nekem még egy olyan kérdésem van, amikor ha Atlantisról olvastam, Múról olvastam, bárhol, ahol minden ideális volt, és egyszer csak rossz lett, az ugyanitt ugye ebben a jövőbeli szuper intelligens, tudatos civilizációnál is azt mondod, hogy egyszer csak valamiért galaktikus háború tört ki. Tehát az a nagy jó, ami vélelmesen ott volt, az valamitől egyszer csak megromlott, hogy mi az, amitől ez meg tud romlani? Tehát mi az, amitől elő tud állni ez a helyzet? Az, amitől ez előtt jöhet ez a helyzet, az pontosan az, amit most átéltek. Az a fajta erőtérmanipuláció, az a fajta szemlélet, amit kicsiben most elkövettek, ugyanez történt meg annak idején egy teljesen más dimenzióban, minőségben. Ezért mondtam azt, hogy az az univerzum szétesőben van. Nem hozza azt a javítási formációt, amiért létre lett hozva. Tehát hullik bele abba az energetikai térbe, amit annak idején hibaként elkövetett a Sirius. Ezt értem, de akkor ezek szerint volt valamilyen még fejlettebb civilizáció, amelyik manipulálta ezt a nagyon fejlettet, és annak volt egy ellenpontozó, szintén nagyon fejlett civilizációja, amelyik adta ezt a segítő megoldást, hogy akkor hajlítsuk meg és menjünk vissza az időben. Igen. Jó. Oké, itt az én felfogó képességem az nyilván agyban megáll. Vagy hát legalábbis céltalanná válik. Világos, ezt csak ezt úgy szereti az ember ugye a miérteket tudni. De hozzá kell tenni, hogy ez egy lineáris információ. Ez nem takarja a valóságot. Ehhez kell az a holografikus elme, látásmód, amivel a realitását kezdi el valaki megérteni ennek. Tehát ez az információ, amiről most beszélünk, ez csak egy felszín. Ahhoz segít hozzá, hogy ha valaki elindul egy folyamatban, akkor legyen egy alap, egy ugródeszka, amin keresztül bele tud lépni majd ebbe az egész rendszerbe. Saját magán keresztül, mert a lépés az befelé megy. Nem kifelé, befelé. A belső maghoz. Nem véletlenül van mag, nem véletlenül beszélünk szóról, vagy Siriusról. Ezt egy magyarnak nem kell elmondani, mert ők pontosan tudják, hogy miről beszélünk. Miért? Mert aki magyarul gondolkodik, az már az alapjaiban a magyar gondolkodásmódjával, a magyar agyműködéssel, a magyar beszéddel, a nyelvezettel, a képi látásmóddal alkalmassá teszi magát arra, hogy ezt a rendszert képes legyen egyáltalán felfogni és megérteni. Nem tudta elkerülni a figyelmemet, hogy többes szám második személyben szóltál hozzánk. Mindezt te honnan tudod, amik itt elhangzanak? Mindez a történet igazából egyszer már megtörtént. Tehát azért vagyunk itt, mint az előző videóban, erről már beszéltem, hogy a Nibiruról inkarnálódtam le, ugye nem csak én vagyok, hanem jó páran, azért, hogy ezt a folyamatot vizsgáljuk, átlássuk, segítsük. Mondhatnám azt is, hogy a jövőből jöttünk. Tehát látjuk azt, hogy ez a folyamat hova tart. Már akkor láttuk, amikor leinkarnálódtunk. Csak ahogy kibomlik az egész folyamat, így válik számunkra is egyre világosabbá és érthetőbbé, hogy hol vannak azok a pontok, ahol nekünk bele kell avatkozni. A beavatkozás
az feltételes, mert itt csak inspirációról lehet szó. Direkt beavatkozás nem fog történni. Hát ha valaki úgy gondolja, hogy Leonard, akit leküldtek a Nibiruról, majd ő egymagában, vagy az itt levő küldöttek összefognak és csoportosan megnyitják önhatalmulag azt a vortexet, hogy megmentsék ezt a világot, az nagyon-nagyon téved. Mert nem a mi dolgunk, mi csak inspirálunk, hogy tegyétek meg. És segítünk, ha azt mondjátok, hogy igen. Tanácsokat fogunk adni. Technológiát fogunk mutatni. Mindent, ami ehhez szükséges, meg fogtok kapni. De ehhez azt kell mondani, hogy igen, így döntöttünk, akarjuk. Mert nincs más választás. Egy ilyen, azt kell mondani, hogy így döntöttünk, akartuk, ez milyen módon tud eljutni a hozzád hasonló küldöttekhez, mert itt nyilván akkor egyfajta magasabb szintű, hívjuk így mondjuk kormányzati igenmondásról van szükség, mert nem fogsz egyesével 7 milliárd emberrel Hát nem fogok. kapcsolatot tudni teremteni. Ha az a kérdés, hogy a kormányzatok, a jelenlegi kormányzatok részéről is meg kell születnie egy döntésnek, ez így van. Csak az a helyzet, hogy a jelenlegi hatalmi szféra ebben nem igazán lát reációt, vagy realitást, sokkal inkább gondolja úgy, hogy bár magával az alapinformációval tisztában van, hogy ennek ellenére, hogy fönnáll ez a veszély, létre tudja hozni a saját belső univerzumát. Azaz, a megsemmisülésre készülő univerzumon belül létrehozza a saját különálló univerzumát, ahol folytathatja tovább ezt a fajta tevékenységet, amit itt folytat. De hát ez nem így működik. Tehát gyakorlatilag ő épít egy menekülő pályát, amit azt hiszi, hogy az vezet valahova, aztán Pontosan mint a filmekben az is megy a lecsóba. Pontosan így van. De ez majd akkor fog eldőlni, és akkor válik valósággá és realitássá, amikor megtörténtek a megfelelő lépések. Tehát itt nem lehet arról szó, hogy befenyítések, fenyegetések, vagy bármi egyéb retorzióknak a felvázolása történjen azért, hogy meglépjenek, vagy ne lépjenek meg valamit. Ha itt nincs meg az a fajta tiszta akaratiság, a tiszta öntudat, a tiszta szívből való döntések meghozatala, amit nagyon sokan beszélnek, tehát sok küldött, vagy sok olyan entitás, aki ide inkarnálódott, most neveket nem mondok, akkor ez nem fog megtörténni. Azt mondtad, hogy inkarnálódás előtti már láttátok, hogy ennek a folyamatnak mi a vége. Akkor te tudod, mi ennek a folyamatnak a vége? Magyarul átlépünk, megnyílik, vagy ja, te erről nem beszélhetsz? Semmi nem rögzített. Folyamatot látunk, tendenciát látunk, és a tendenciák bizonyos időpontjaiban bekapcsolódunk. A bekapcsolódások által történő inspirációkkal, inspiráció nagyon hangsúlyos, amit persze levezhetünk manipulációnak is, csak nem mindegy, hogy milyen szándék van mögötte, segítünk változtatni. De nem mi csináljuk, nem mi tesszük, hanem azok teszik, akik ennek a folyamatnak a konkrét részei. Még az a kérdés merült fel bennem, hogy a másik téridő szövetben is vannak hozzátok hasonló küldöttek? Igen. Ők, és akkor köztetek egyfajta verseny van, vagy inkább az a közös cél, hogy a két univerzum akkor egyként emelkedjék? Nincs verseny, tehát versenyről ez nem jó kifejezés, tehát nem verseny van, hanem van egyfajta kapcsolat. Tehát amikor azt mondom, és én tényként tudom, hogy a másik univerzumban már jelentősen előre haladott állapotban vannak tudati, társadalmi, technológiai szinten ahhoz, hogy egy ilyen vortexet megnyissanak, tehát készen állnak arra, megoldották az agresszivitásnak ezen problémáit, illetve nagyon-nagyon már közeli állapotok vannak,
ahhoz, hogy helyreálljon az időkontinuum. Tehát erről az információról mi tudunk, azért mondtam el, hogy ezen az oldalon is inspiráljuk arra az itt lévőket, hogy kezdjenek el ők is dolgozni belső saját magukon, és azt a kaput, amit egyébként a NASA és bizonyos tudományos körök már nagyon-nagyon jól észleltek, érzékeltek a saját technikai berendezéseiken keresztül, ugye az erőtér vagy fotonövnek a megjelenésével, ahol láthatóvá vált az ellentétes oldalon a másik univerzum, azaz a másik föld, nevezzük így. Csak hát ők nem tudják, vagy nem mondták ki, hogy az a másik föld. Vannak olyan csillagászati felfedezések, amiknek nyilván vagy nem tudják a pontos okát, de ezt jelentik, hogy látható mondjuk a két univerzum egymás számára? Ez a hajlított időszövet, ez nem egy reális, nem egy realitás. Tehát ez egy mesterségesen létrehozott időbuborék, ami tartalmaz elemi gázokat, részecskéket, mindenféle anyagi univerzumot, ami kutatható, elemezhető egy teljesen racionális elme számára, de ahhoz, hogy emögötti valóságot meg lehessen tapasztalni, ahhoz olyan tértechnológiák és olyan tudati minőségek kellenek, ami engedi azt, hogy ezen a lezárt téridőszöveten át lehessen lépni, és megtapasztalni a valóságos univerzumot. Tehát amit most itt csillagképekbe, csillagkomplexumokba, fényévtávolságokban mérnek, egyik sem realitás. A végtelenségig lehet menni, mindig a buborékon belül fog maradni. Vagy a világszirmon belül, teljesen mindegy, hogy minek nevezzük. Soha nem fog eljutni a végére, nem fog átlépni. Nem tudom, hogy adtam ezzel magyarázatot arra, hogy ez egy hiába való kutatás, mert nincs mit kutatni. A kutatás akkor kezdődik, amikor befelé kezd el a belső magba, és a belső magból megnyílik a tér. A téridőszövetet belülről lehet megnyitni, nem úgy, hogy elmegyünk, és akkor a világ végtelenségébe küldözgetünk mindenféle szondát. Soha semmi olyat nem fognak találni, ami valóságos lenne. Tapasztalásokat lehet, szembe lehet találkozni különböző ez persze megint idézőleges, űrjárművekkel, úgynevezett UFO-kkal lehet jelenségeket tapasztalni, de ezek azért vannak, mert befelé a téridő kontinuum, vagy az időbuborék, ez járható. Tehát be lehet lépni, csak akik belül vannak, és belülről próbálnak kifelé, azok számára egy hiába való, olyan, mintha folyamatosan egy tükörbe zuhanna bele. Egy véget nem érő tükörbe. Akkor ez valamelyes meg is magyarázza azt, hogy azok, akik ezt a leginkább kutatják, tehát a mai tudománynak a mai képviselői miért ágálnak annyira a befelé fordulás jelentősége ellen. Abszolút megmagyarázza. De ezt sem mondanám azt, hogy dogmatikusan, hogy így van, mert hogy azok a kutatók, akik tényleg mélyében bele tudnak ebbe menni, saját maguk rájönnek arra, hogy hiába való az a kutatás, amit csinál, és elkezd járni egy belső utat. Tehát előbb-utóbb belelép ebbe a szférába, nem tudja figyelmen kívül hagyni, legfeljebb annyit tud tenni, hogy nem publikálja, hanem megtámogatja a saját belső utazását, a saját belső lényét, azzal a kutatási anyaggal, azzal a tudományos területtel, amit maga köré halmozott. Amivel saját magát tudja gyakorlatilag igazolni, bizonyítani. A kvantumfizika, a kvantumelméletek, azok már erről szólnak. Tehát az irány jó, csak itt nem volna szabad megállni. És nem kis szűk körben kellene ezt terjeszteni, hanem ezt oda kéne adni mind a 7 milliárdnak,
oktatni, átalakítani a gondolkodásmódot, hogy az a kis szűk réteg, aki már érti és eljutott idáig, az tegye, hogy lássátok ti is. Ne a butaságot és az ostobaságot tanítsák az iskolákban, hanem azt a univerzumi szemléletet, amit az előbb már itt fölvázoltunk. A fraktális univerzumról. Korábban említetted ugye a Vortex megnyitását. Tudsz erről egy kicsit részletesebben beszélni, hogy képzeljük el ezt? Igen. Illetve mikor megmondtad, hogy ez már meg is történt? Nem. De a Vortex megnyitása még nem történt meg. A párhuzamos univerzum már alkalmas arra, mind technológiailag, mind pedig tudati minőségileg, hogy egy ilyen vortexet meg tudjon nyitni. Erre meg is tette a kellő előkészületeket, megtörténtek a pozícionálások. További nagyon részletes információt erről tényleg nem szeretnék mondani, mert nem ezen van a hangsúly. A hangsúly ezen az oldalon van, tehát a fókuszpontot helyezzük most ide, ahhoz, hogy a vortexet, vagy a féreglyukat meg tudjuk erről az oldalról is nyitni, ahhoz szükségesek azok a változások, amelyek kellő minőségi lélekeszenciát tudnak felvonultatni. És itt igen nagy hangsúly van a lélekeszencián, mert a lélekeszencia az nem törött lelkeknek a sokasága, hanem minőségi, összerendezett magok, a magságnak az összerendezett egységállapota. Ha ez kellő mennyiségben és minőségben bomlik ki ebben a térben, létrehozva azt a minőséget, azt az erőteret, amelyik alkalmas arra ráhangolódva a másik univerzummal való összehangolódással be tudja indítani ezt a folyamatot. Technológiailag és egyéb tekintetében azért nem mennék bele, mert hogy nem tartunk itt folyamatában. Abban a pillanatban, hogy elkezdődik maga a folyamat, akkor tehát maga a lélekeszenciák, a magoknak az összerendeződése, már eljöhet az a pillanat, amikor beszélhetünk majd arról, hogy azt a műszaki hátteret hogyan kell megteremteni. Tehát addig ne teremtsünk műszaki hátteret, amíg még nem tudjuk használni. Ne építsünk addig galaktikus űrjárműveket, amíg azt se tudjuk, hogy mi az, hogy űr. Teljesen értelmetlen és fölösleges. Ezt a kaput, ezt technológiailag kell előbb technológiailag kell megnyitni? Van része, van technológiai része is, de nem ez az elsődleges. Ezért mondtam, előbb a belső mag eszenciáknak az összerendeződése, ezt követi azon technológiai és technikai részeknek a háttér biztosítása, ami a Vortexnek az alapjait a megnyitáshoz biztosítani fogja. Van ennek szemmel, vagy érzékszelvel érzékelhető hatása, ha ez a csillagkapu megnyílik? Van. Természetesen van. Elmondod, milyen? Vagy van róla egy festmény esetleg? Szerintem van róla festmény. És akkor erről majd ezt egy festményen keresztül szerintem próbálom átadni, vagy megpróbálhatjuk átadni annak, aki erre nyitott és érzékelése van rá. De visszatérve azért nem kell nagyon messzire menni, mert hogyha csak a Föld, tehát ennek az univerzum Földnek nevezett régiójában beszélünk azokról a történelmi emlékekről, amit manapság nagyon erőszeretettel kutatnak, többek között beszélhetünk az Egyiptom piramisokról, a Föld egyéb más pontjain elhelyezett piramisokról, ez gyakorlatilag az erőtérnek a demonstratív részei. Ezeket működésbe lehet hozni, amúgy jelenleg is valamilyen szinten működnek, és ugye az a nagy probléma, hogy ezt az erőteret, amit ezek a tereptárgyak, nevezzük így őket,
tartalmaznak, ezeket piszkálgatják folyamatosan azokkal a spirituális módszerekkel, amit spirituális hadviselésnek vagy spirituális háborúnak nevezünk. Mindenki a saját maga érdekeit, vagy a saját maga igazságát, a saját maga realitásait próbálja meg ezen keresztül megvalósítani. Ezzel történik gyakorlatilag az egész rendszernek, az univerzumnak a rombatétele, vagy összeomlasztása. Tehát amikor azt kérdezed, hogy milyen műszaki berendezések szükségesek, azoknak a nagy része már itt van, természetesen ezekhez majd lehet még plusz hozzáépíteni, hozzátenni olyan elemeket, amelyek már tértechnológiát tartalmaznak. Ezek azok az információk, amit tőlem ezen a videón keresztül senki nem fog megtudni. Erőtér manipuláció, tudunk olyanról, ami olyan, mikor történtek ilyen jellegzetes erőtér manipulációk? Egy nagyon jellegzetes erőtér manipuláció az akkor volt, amikor felfedezték a fotonövet, nevezzük így, tehát azt a erőteret, amely a két párhuzamos univerzumnak a láthatóságát hivatott létrehozni. Tehát megmutatta magát a két univerzum, hogy valóban látják egymást. Tehát ők egyértelműen látnak, tehát a valódi látást, és más az érzékelés. Tehát erről az oldalról még csak egy érzékelés történt. Akkor az is egy erőtér manipuláció volt, amikor ezt a fotonövet megpróbálták megsemmisíteni, megkarcolni, nem tudom, hogyan nevezzem. Valamilyen hatással gyakorolni rá. Kik? Az a háttérhatalom, akiről beszélünk. Hát róluk még annyira nem beszéltünk. Az előző videóban ez igen aktívan volt, szinte csak róluk volt szó. Jogos. Az, hogy ténylegesen megértsétek azt, hogy mi történt, hogy mi lehet annak az oka, hogy ketté választódott a párhuzamos univerzumban a fejlődés. Ennek az egyik lényeges töréspontja az 1914-es dátum. Minden történelmi hátteret mindenki keressen meg saját maga, hogy milyen események sorozata következett be nagyon gyorsan egymás után. Na most ez a másik oldalon egy teljesen más irányt vett, elkezdődött egy olyan fejlődés, egy olyan átalakulás, amit leginkább most, ezt tényleg csak mintaként fogom elmondani, tanításként talán a sokak számára ismert Anasztázia vonalhoz lehetne illeszteni. Ő egy olyan individuum, aki megjelent a Föld erőterében, a Föld erőterében fölvette a kapcsolatot, Oroszországról van szó, az oroszországi területekről, valakivel, akin keresztül tanításokat próbál meg átadni a jövőről, a Föld jövőjéről, a Föld, illetve az univerzumhoz való kapcsolódásról, a belső maghoz való kapcsolódásról, az élet átemelése a létezésbe. Nagyon sok rétegződése van ennek a tanításnak. Hozzá kell tenni, hogy ez a párhuzamos univerzumnak az áthangolódása erre az univerzumra. Ez nem itt van, ez abból az univerzumból érkezett át ide. És volt, aki ezt meghallotta, érzékelte, és elkezdte ezt a folyamatot leképezni, és van egy ilyen jellegű, nagyon-nagyon vékony, szűk vonal, amit így már elkezdtek mozgatni szálakat különböző területeken, még politikai vonalak is ráhangolódtak erre. Aha. Csak az a különbség, hogy ez a folyamat 100 évvel ezelőtt volt. Tehát ők ezen már réges-régen túl vannak. Igen, hát azt nézem, hogy ugye 1914 előtt egy elég komoly virágzás volt Európában, akkor, igen. Akkor hogyha az megy tovább, akkor el lehet képzelni, hogy merre haladtak. De a ré meg az egység törvénye és annak mondandója, azt
azt hogy lehet bármilyen módon kapcsolni az általad elmondottakhoz? Ez most csak eszembe jutott. Tehát vannak olyan entitások, akik időn kívüli térben léteznek. Az időn kívüli térben való név nélküli szellemek, vagy időn kívüli térben lévő entitásoknak lehetőségeik van arra, hogy saját belső akaratukból, vagy saját belső identitásukból fogva szabadon belépjenek ezekbe a téridőkbe, és ott inspirációkat közvetítenek. Ha erre megfelelő módon rá tud valaki hangolódni, akkor ezeket az inspirációkat, nevezzük tanításokat, le tudja hozni, át tudja adni, át tudja formálni, könyvet tud róla írni, ezeket lehet csatornásoknak, vagy csatornásoknak hívni, akik ugye channelingnek, akik ilyen jellegű információkat hoznak le, csak nagyon lényeges és nagyon fontos, hogy ezek minden egyes átadáskor torzulnak. Tehát az eredeti információ nem az, amit akkor annak idején mondjuk a Ré átadott, mert akin keresztül ez átérkezett, és még más egyéb vonalakon torzul az információ. És nagyon sok áthallás van a párhuzamos univerzumból. Tehát az inspirációk azok mennek, és mentek is folyamatosan hosszú évezredeken keresztül a történelem során, hol az egyik univerzumból ment át a másikba, hol a másikból az egy, vagy innen oda, onnan ide. Az egyiptomi korszak, a maja korszak, a korábbi korszakok mind egyfajta áthangolódás, átfedést és viszonylag közelségi állapotokat mutatnak. Tehát nem volt arról szó, hogy ne tudnának valamilyen szinten egymásról, legfeljebb úgy választódik el a két dolog, hogy az egyik úgy értelmezi a másikat, hogy a szellem vonal, hogy a szellemi dolog, az a szellemvilág. Nem látható világ, persze, hogy nem látható, mert a másik univerzumban van, de az te is te vagy. Vagy az is te vagy, te magad vagy. Csak ugye ezt így nehéz megérteni. Tehát e köré nagyon jól rá lehetett építeni vallási dolgokat. Sámánizmustól kezdve mindenféle egyéb burkot, ruházatot. Oké, köszönöm. Beszélünk kicsit arról, hogy ugye ez a sok info, amit te például átadsz, ez miért nem jut el nagyobb mértékben az emberekhez, illetve ugye amit most a médiában tapasztalunk, mindenféle UFO észlelések, illetve az eleve miért olyan a földön kívüliséghez a hozzáállás, amilyen filmek, tudósítások, bármi, ami eljuthat az emberekhez. Ugye két kérdést tettél most föl. Az egyik az, hogy az én gondolataim miért nem jutnak el. Igen. Azért nem jutnak el, mert amit én vagy mi csinálunk, az egyfajta inspirálás. Nem manipulálunk, nem avatkozunk bele direkt, hanem akinek füle van, vagy érzékelése, vagy érett ezekre a folyamatokra, az egyszerűen bekapcsolódik. Tehát törvényszerűségénél fogva megérkezik, vagy hozzánk, vagy kapcsolódik valamilyen szinten, valamilyen szállal a mi energetikai terünkhöz, is így meg fogja kapni az információt. Egy ilyen jellegű információt, hogyha kibocsájtunk magunkból a nagy médián keresztül olyanoknak, akik erre nem készültek föl, vagy nem nyitottak rá, akkor pánik fog kitörni, vagy olyan folyamatokat lehet vele beindítani, ami szintén oda vezet, hogy végül is manipuláltuk az energiateret. Ezt nem engedhetjük meg magunknak, és nincs is erre szükség. Vannak erre mások, akik ezt nagyon jól csinálják, nekik ez a dolguk, hogy ma folyamatosan manipulálják ezeket a nagy tömegeket a megfelelő módszerekkel. Mi nem ezek vagyunk. A másik oldal, amit föltettél kérdést, hogy a médián keresztül mi ez az UFO kampányolás, nevezzük így, illetve nevezzük nagyon konkrétan, miért hangzanak el olyan információk,
hogy a Földet mondjuk egy konkrét invázió fenyegetné. Nem fenyegeti a Földet semmilyen, ezt a teret semmilyen konkrét invázió. Az invázió kérdése az a földön kívüliek számára, akikről már beszéltünk, hogy nem földön kívüliek, csak a földi emberek számára nem ismertek, nem érdekük. A földön kívüliek jelen vannak. Jelen voltak, nincs miről beszélni. Ha inváziót akarnának, akkor már régen megtették volna. Tehát ilyenről szó nincsen. Invázióról akkor beszélhetünk, és olyan formában, amikor valamilyen mögöttes szándék van. A háttérhatalomnak egyértelműen érdeke, hogy valamilyen formában ez megtörténhessen. Azért, hogy a tömegeket vagy térdre kényszerítse az áhítattól, vagy térdre boruljanak a félelemtől. Valamilyen formában ennek meg kell történnie, hogy a változást, amit esetleg egy földön kívüli civilizáció megjelenése gerjeszt vágyként az emberekben, hiszen ez már nagyon jó elő van készítve, hogy egyre inkább ezt várja el a tömeg, hogy jöjjenek meg a megváltók, a földön kívüli civilizáció bárhonnan a világűrből csak érkezzen meg, és lessen véget ennek az egész történetnek, mert már nem bírjuk tovább, meg fogják kapni. Meg lesz tervezve, lesznek űrjárművek, amelyek le fognak szállni, és tovább lehet a tömeget manipulálni. És a sokat idézett kanadai védelmi miniszter mondása, az számomra jobban hajaz arra, amit te is mondasz. Until this morning when Linda Moulton Howe, I think she was the first one, actually named 3 different species. I don't think we can any more refer to them as they, because they're not an amorphous mass, at least yet. They will be someday, I'm sure, but not maybe immediately. But just as children survive the idea of the Tooth Fairy and Santa Claus when they become adult, I think that tax-paying citizens are quite capable of accepting the new and broader reality that we live in a cosmos teeming with life of various sorts. So here we are more than a decade later fighting another war that can't be won. There is no country on earth powerful enough to protect its citizens against fanatical hate, as we learned from the Boston Marathon. And the mere attempt to pursue the impossible pits neighbor against neighbor and the state power structure against everyone. All of the freedoms won by the millions of men and women who fought and died in World War II are being flushed unceremoniously down the drain. The only hope of peace is a negotiated settlement. This will require a paradigm shift in American attitudes. It involves a de facto renunciation of the plan for a new American energy and the adoption of a pledge of cooperation with all humankind to build the kind of world which we are collectively capable of. Young people everywhere need to be challenged by a noble cause. They need to be involved in arresting global warming, creating a banking system that is just and sustainable, and lead the way in the transformation to the new reality that we have to live in harmony with our celestial neighbors as well as seeking peace on earth. In a word, we have to become spiritual beings and practice the one tenet that the world's major religions have in common, and that is the Golden Rule. Igen, ez nagyon-nagyon érdekes, és a tapasztalat az, hogy nem nagyon sokan értették, hogy valójában mit is mondott, mert ő egy nagyon-nagyon színvonalas, nagyon szép diplomáciai nyelvezeten adta elő ezt az információt, ahol nyilvánvalóan kifejtette azt, hogy az emberiség, ha nem fog össze, ha nem kezd el egy nagyon intenzív, spirituális, pozitív értelembe vett spirituális fejlődést, akkor olyan helyzetbe fogja magát hozni, ami a fennmaradását
fogja megkérdőjelezni, akár kihalás szélére is vezethet ez, egy galaktikus háborút is előrevetítve, földön kívüliek bevonásával, vagy konfliktus helyzetnek a kialakulását is behozta ebbe a témába. És csak ennyit tudnék erről így igazából. Tehát... És hogyha ennyire siralmas a helyzet itt a Földön, akkor mennyiben igaz az a mondás, hogy ugye most eleve 7 milliárdan vagyunk, és folyamatosan születnek le a lelkek, a gyerekek születnek meg, amire ugye sokan mondják azt, hogy hát, hogy ez azért van, mert jön valami fantasztikus új világ, a végjátéka egy réginek, és hogy ezért jönnek megtapasztalni az újat, ennyien. Hát ez egy másik érdekes történet, mert hogy ez így valószínűleg sok embernek nem nagyon fog tetszeni, amit így most elmondok, de tulajdonképpen egyáltalán nem arról van szó, hogy ide azért inkarnálódnának ennyien, mert meg akarják tapasztalni a földi valóságot és tapasztalatokat akarnak gyűjteni, hanem arról van szó, hogy az eredetileg inkarnált, vagy a térbe behelyezett magok, lélekeszenciák, ugye a Siriuszi lélekeszenciákról beszélünk elsősorban, az nagyjából egy olyan 100 000-es nagyságrendet takar. A higulás következtében, ami egyfajta involúciós mozgás ebben a téridőben, ezek a lélekeszenciák elkezdtek hasadni. A hasadásoknak természetesen van olyan alapja is, ami különböző genetikai beavatkozás, genetikai manipulációknak az eredménye, de a hasadási folyamat ez egy olyan szintet ért el, hogy végül is egy idő után öngerjesztővé vált, és a lélekeszenciák szilánkosodni kezdtek. És egy-egy lélekeszenciának több 100 000 lélekhasadéka, vagy lélekszilánkja van jelen a térben. Ezekre a lélekszilánkokat kell, természetesen biológiai formában, tehát emberi testet öltve van jelen, és ezeket a lélekeszenciákat kell összerendezni újra. Ezért van sokszor az az érzése néha az embernek, vagy talán nagyon gyakran is, hogyha mondjuk ránéz valakire, akkor olyan ismerősnek tűnik. Ez azért, mert a tudatalattiban a lélekszilánkok fölismerik egymást. Hogy egyesülhet mondjuk 5 ember lélekeszenciája? Az hogy kell elképzelni? Egyszer csak az 5 emberből 4 eltűnik és egy marad, akiben egyesül, vagy... Aha. Jó, értem, tehát nem arról van szó, hogy ha az egyesüléssel megszűnnek a biológiai testek. Tehát itt arról van szó, hogy a tudati munkával, a belső magrendezéssel kezdenek el összekapcsolódni. Tehát ha valaki nem különálló egyénként, vagy pontosan inkább személyként kezeli saját magát a külvilágtól, hanem egy saját belső egységben van, akkor a saját lélekeszenciáit elkezdi beépíteni saját magába. Ettől függetlenül lehetnek biológiai testekben, különböző országokban, nemzetiséghez bárhova tartozóan, a világ bármelyik pontján, de maga a hálózat az már elkezdett összeépülni. Tehát a kapcsolatoknak kell összerendeződni. Ez az első és legfontosabb lépés. Akkor az, amit sokan mondjuk ilyen tömeges ébredésnek hívnak, az lehet, hogy csak arról szól, hogy sok ilyen lélekeszencia kezdi megtalálni a társait? Lehet egy ilyen folyamat. Én magam részéről nem tudom, hogy mit hívnak konkrétan tömeges ébredésnek. Jó, jogos. Tehát egyéni hát, ébredés. hogy mondjam, tehát valaki kicsit mondjuk elkezdi a saját spirituális útját, elkezd befelé figyelve fejlődni, akkor ugye bevonz, ugye itt a ismert vonzástörvénye, tehát elkezd vonzani olyan embereket, akik ebben az útjában őt segítik,
erre kérdezem, hogy akkor ezek, akik őt segítik, akkor ezek igazából lehet, hogy ilyen eszenciák-e, akik találkoztak csupán. Igen is, meg nem is. Uh-huh. Tehát is. Tehát lehet is, meg Jó. nem is. Oké. Okay. Ha ez a válasz így jó, mert ki lehet még ezt tovább bontogatni. Jogos, hát. Csak ugye az megint egy másik terület. Oké. Okay. Itt még említetted korábban, hogy ezek a különböző, tehát hogy még külsőben is hasonlíthatnak egymásra, ezek a lélekesszenciák? Természetesen igen, tehát nagyon sokszor valamilyen szinten médiakampány is, hogy alter egókat vagy hasonmásokat találnak a világ különböző pontjain. De erről szoktak filmet is, cikkezni is, tehát mindenféle formában ez megjelenik a világban, de van ennek egy sokkal szelidebb változata, ami igazából szerintem populárisabb, az, hogy vannak bizonyos területek is, ahol nagyon hasonlóan néznek ki. És nem genetikai mi voltukból, hogy egy alomból valók szinte, és akkor azért, mert hogy ugyanabból a családból született, vagy ugyanabban a területen belterjesedett, és akkor úgy néznek ki. Nem, azért néznek úgy ki, mert ugyanabban a lélekesszenciának a különböző szilánkjait hordozzák magukba. Csak az a lényeg, hogy ennek tudatában van-e. Tehát ha felismeri a másikban, hogy te az én lélekesszenciámnak a része vagy, és nem különállóként kezeli önmagát, hanem egységben, egyként kezeli önmagát, akkor az a kapcsolódás, amiről az előbb beszéltünk, az ugye először mentálisan, szellemszinten jön létre. Aminek lehet majd egy következménye, hogy a következő inkarnációnál az a két lélekesszencia egyben fog már leszületni, és elkezd összerendezni magát a széttöredezett, széthasadt, szilánkosodott lélekesszencia. Na, ez a folyamat indult be a másik univerzumba, mert ott is elkezdődött a hasadás, de ott már megindult az evolúciós része. Ugye amikor beszéltünk az előző filmben is az evolúció vizsgálatáról, erről beszélünk, hogy a fölhasadt, szétesett lélekesszenciák hogyan tudnak újra rendeződni. Ez egyfajta evolúciós program. Uh-huh. A hiba kijavításának a része. Oké, vettem. És talán az utolsó kérdéskör felé mennék itt, amit már korábban érintettél, meg én is így feszegettem, hogy mik azok a lépések, amit akkor itt meg lehet tenni azért, hogy ez a univerzum is túlélje önmagát. Tehát az első, azt gyakorlatilag itt már az előző gondolatkörben már kifejtettük, az első lépés az, hogy mindenki elkezdi a saját maga belső magjával való kapcsolatfelvételt. Amikor ez megtörtént, akkor ugyanezt elkezdi kifelé, és a saját lélekesszenciáinak, vagy a hasadt lélekesszenciáinak a részeit kezdi behívni. A következő egyfajta meditáció. A meditációval létrehoz egy olyan erőteret maga körül, ami ezt az egész folyamatot segíti. Majd a következő lépés, hogy összehangolódik a Föld magjával. A Föld kristály belső magjával, és megint hangsúlyos, nem ezzel az anyagi Földdel kell azonosulni, hanem a Föld eszenciális rezgésszámával. Tehát egy rezonanciáról, egy kristály rezonanciáról beszélünk. És a következő lépés, amikor már ez megtörtént, akkor ki kell lépni az univerzumba, és az univerzumi maggal való azonosulás, vagy egységállapotnak az érzése. Tehát ez egyfajta tágulási, egy befelé és egy rögtön kifelé tágulási folyamat. És nagyon lényeges kérdés, mert ugye valaki azt mondja, hogy hát ez nagyon jó, mert akkor meditálok x időszakonként, és akkor ez megtörténik. Hát, hogy nagyon lényeges, hogy egy erőtér csak akkor működik, hogyha valaki azt éli is. Tehát az nagyon
kevés, hogy leülök, elkezdek meditálni, fél órát vagy egy órát meditálok, akár vagy 2 hétig, és akkor utána teljesen más módon élem továbbra ugyanazt az életet, hogy na, akkor én elvégeztem a dolgomat, nagyon klasszul állunk. Nem állunk jól, mert akkor állunk jól, hogyha elkezdjük élni is ugyanezt a folyamatot. Az első lépés az, hogy a belső tiszta akaratból elkezdjük a belső magok összerendezését, az erőterünket létrehozva egy valóságos életteret is teremtünk magunk köré ezzel, és innentől fogva ennek a megtartása biztosítja és hozhatja létre azt a következő fázist, ami majd a vortex megnyitásának lesz a lépése. Oké, tegyük fel, hogy megfogadják a tanácsodat nagy számban, kinyílik a vortex, és ez a téridő szövet is, vagy ez megmarad. Mi lesz aztán? Tehát mi az optimum? Jó, igen. Tehát ott egy picit kiigazítanám ezt a gondolatodat, hogy nem marad meg, mert ez nagyon lényeges, ez a dimenzióváltásnak az egyik pontja. Ez a téridő megszűnik. A két párhuzamos univerzum összekapcsolódik, és kiegyenlítődik, vagy kiegyenesedik a téridő kontinuum, azaz helyreáll a múlt, jelen, jövő kontextusa. Tehát ez egy nagyon, nagyon lényeges pont. Ez egy olyan frekvenciaemelés, ami megváltoztatja a mai Földnek nevezett planétát, mert már nem az lesz, nem Föld lesz, hanem egy nagyon magas rezgésű univerzumi halmaz, vagy gömb, egész konkrétan a Föld, akkor már, amit nem Földnek fognak hívni, a kék lesz, tehát kék színű, és visszaemelkedik gyakorlatilag a 6.-7. dimenzióba, ahol a jelenleg is a Sirius tartózkodik. Önnyire egyszerű. Bagatel. Nekem ez mindig ez a téridő kontinuum, már itt az merül be, hogy ugye mindenhonnan azt lehet tanulni, olvasni, hogy nincs is idő, és nem lineáris az idő, és most mégis azt mondod, hogy akkor helyreáll a múlt, jelen, jövő, ezt egy kicsit értelmeznéd? Igen, ez nagyon, nagyon fontos, mert ugye az idő fogalma itt a Földön teljesen más jelent, mint az univerzumban. Bár ugye az első videóban említettem a lineáris vagy mennyiségi időt is, van a minőségi idő, ami a úgynevezett dimenzionális idő, vagy fraktális idő, ami nem konkrétan idő, hanem törvényszerűség. Tehát tulajdonképpen a törvény az, ami helyreáll. Ez igen komoly és nagy megközelítés, másfajta megközelítést kíván, hogy leszakadjon az elme az idő itteni fogalmáról, és egy teljesen más dimenzióba helyezze ezt a fogalmat. Tehát törvényről beszélünk. És mi ez a törvény? A törvény, igen. A törvény az maga a fraktális univerzumnak a rendszere. Az maga a törvény. Azok a bizonyos algoritmusok, amelyek létrehozzák ezt az egész rendszert, amivel le lehet modellezni. A törvény maga a szív hangja, a szív szava. És akkor eljuthatunk a szeretet állapotáig, de akkor tulajdonképpen megint van egy következő kérdés, hogy mi a bánatot hívunk mi szeretetnek. Hát mi nem azt a szeretetet hívjuk szeretetnek, amit itt a Földön. A szeretet tulajdonképpen egy tudatminőség, egy tudatforma, és ugye az előző videóban említettem azt, hogy ez egy képesség. Tehát egy képesség arra, hogy látóvá és láthatóvá válni. Egy adatfeldolgozó képesség, egy olyan minőség, amely interszterális lényé változtatja az embert, magát, illetve az egész biológiai rendszerét. Tehát a szív csak egy kapuja ennek a dolognak.
szimbolikusan. Természetesen hoz létre energiateret és energiamezőt és elektromágneses frekvenciákat termel. Ezek azok a részek, amelyek tudományosan le lehet vezetni és meg lehet alkotni, de ez csak akkor működik, ha ez valóban úgynevezett szívből jön. Tehát mesterségesen ezt nem lehet létrehozni. Tehát az a szeretet, amit itt modelleznek, az egy halvány árnyék annak, amiről valójában nem lehet beszélni, mert azt át kell élni. Ebbe az örvénybe kell belelépni, ez a vortex örvénye. A vortex törvénye, az univerzum örvénye. For the future of your souls, in between closed doors, make some noise. Chords start to perfuse the same souls of our life, the same souls of our life. Every golden dawn, awakening new north as life flows, release and knows the same souls of our life, the same souls of our life. I wish I could live a life true to myself, not that's expected by someone else. I wish I could express a feeling to a friend. I wish I could be happy and not just to regret, to pretend to live, to believe in love, to love the same souls of our life. In you, the same souls is love.